Csá. Sziasztok! Csak sikerült. Na, első videóban azt gondoltuk, hogy Skywars-ozunk, és Skywars-ozás közben elmagyarázunk mindent, amit szeretnénk, Így van. és akinek nem tetszik, az kap egy értesítést. Nagyon sok mindent elkezdtem mondani, jó, akkor mondom én. Először is tőletek szeretnék kérdezni, hogy mit szeretnétek látni. Tudom Minecraftot, GTA-t, Phasmophobia-t, két játékossal, én tudok sziofízezni, neki meg van egy jó nagy hosszú Steam könyvtára, úgyhogy Ez így van, pontosan. szerintem egyszerűbb, hogyha írsz egy listát. Lehetséges. De szerintem akkor abból állna az egész Akkor hogy álljon. videó leírása. Aranyalmát találta? Nem. Nincsen. Csak Mikulásnak a ruháját. Aha, szép a shader, csak a ládákat nem látom, de Mert nincs is lent láda? ja. Mind a három fent van? Ja, csak te már kilútoltad az egyiket. De nem, azt én is néztem, nem baj. Aztán kellett a B. Meghalt, vagy nem tudom. Az éjjel tudásom. Aj! Ezt meg kell hagyni, hogy nem vagyunk a legjobb játékosok. De is. Csak a legjobbak, ugye? Jaj. Hát, ilyen főgép azért vagyok itt, mert jó érzés, jó itt lenni. Hát az ott meg mit csinál fent? Tesztelem játéktudáson, hát el akar menni a lepőgéppel, vagy mi az? Balonnal. Már nem kell sok. Akart. Jaj. Ah. Gyere ide! Most már mérges vagyok. Na, Na, vagy valamelyik testvérem, nem tudom. Apropó, volt egy olyan ötletünk tegnap, amit nagyon kár, hogy így kell felhoznom, akkor sokkal jobban így random feljött az ötlet, és úgy jobb volt elmondani, na mindegy. Hogy saját modpacket beküldeni, és mi azokat megpróbáljuk így túlélni, vagy csak így játszani velük egy kicsit. Attól, hogy milyen típusú modokat raktunk be. vagy éppen arról is szó esett, hogy mindenki küld egy általa tetszett modot, és mi azt összeállítjuk. És akkor abból csinálunk egy pár videót, hogyha Igen, úgy ezek van. nem tetszett, nem azért, mert hogy szeretek vagy valami, hanem azért, mert elfogadtál, és lelöktek. És túlélte. hanem azért, mert ugye sok mod konfliktus lépett majd elő, és... Jaj! Ó. Hát vissza fog teleportálni. Azt megnéztem volna. Nagyon sok ember nem tudja, hogy mire jók az én endőpöldeim. És nem fogom végnyőnek hívni. Köszönöm. Meg zúzott külse. Fogom úgy hívni. Ja igen, és én még a Sea of Thieves-el annyit mondtam azzal kapcsolatban, hogy én szívesen csináljuk olyan videókat, vagy bármit, ahol össze kéne raknom majd egy Discordot, akkor lehet. Hogy? Hol? A ládám. Nem tudom, én megkeresem, hogy átépítek. Hogy
Itt sincs. Oké. Egy gyémánt kardos. Hát akkor én set nélkül leszek, most hát ennyibe. Meg kard nélkül. Ventilálát megnézed, itt van a kard. Még itt van egy ilyen, ilyet tudok adni még. Csak kidobtam a kardot. Az jó. Ne fussál már! Hát nem hiszem el. Na, csak elfogadja. Kell ez? Mi? Jó lesz az kenyére. Mögöttünk jönnek egyébként. Érdekel, van gyík. Jó, Azt kész. Oh. Bagos pálya. Nagyon Ja, szeretem. Igazából. Nem baj. Nem mondja el, azért magos, mert a kezdőládája a levegőbe spawnol. Mi a... És pont azon azért nem jó. Simán lelökik. Ó, basszus, ez nincsen kinyitva az a láda. Na mindegy. Jönnek. És vissza. Ne nézd rám. Meg ilyesített Pokémon is. Te disznó. Ott legalább már ládám is van. És nagyon csinipálja. Mm. Dobálnak. Dobáltak. Meghaltál. Jöttek mögöttünk. Annyira nem. Szóval... Ja. Nyomj meg hátra, soha nem tudok hátraépíteni. Fa. Ez az az értékes láda, a fa. Ezek szerint igen. De nem az. Drága, menjünk ide. Áj, basszus. Hello. Ja, hogy itt átpróbáltak csak építeni. Ja, hogy sikerült is nekik valami. Oh. Jó. Akkor menjünk másfele, vagy most... Mert ez így most úgy beépítette magát. Meglátogassuk őket. Jön a kort. Jaj! Azt hittem, hogy ő. Bam. Ja, 1,5 HP. Hol van? Esély.
Ja. Parti van. Csak egyedül volt, vagy? Lehet a másik leesett. Jó, menjünk középre, mert... Ne menj ne. Hopp, felettünk. Ez mi volt? Ne! Ne! Jaj! Ja! Basszus. Belalkottam a halálba. Ó! Ne, ez nagyon szar volt. Gáz, érzem volt valami szép, nem baj. Megúrom. Na. Jaj. Ups, ez közel volt. Na, No. Tessék. jó, egyiket leszedtem, de a másik az engem is leszedett. Na. Hoppá. Persze. Hello. És laggos barátom, hogy nyilatkozol? Én nem laggolok. Akkor meg ő. Építek is obeliszkeket itt. Minden. Ez... Jaj. Oké. Nézzem azt szépen, hogy... Igen, itt a szalma. Nem az összes, basszus. Mennyi volt? Mi? Mennyi volt? 3. Na, az első. Elfelejtem, hogy folyik. Hát Olyan segít. nem. Most ez egy dolog volt nála. Te nadrág.
életveszélyes. Megmutatok, mit Jó. tudunk, az a semmi. Most már jó lesz. Ó, Ideje leesni rögtön. vigyázz. Mondtam. Mindig akkor van ez, amikor már valamelyikünk meghal. Teknős. Meg Nemo. Ja, ez a Iron-ben el tud menni? Nem tudom. De az. Miért itt egy blokkal és miért repülök ilyen messzire? Ezzel elérkeztünk a videó végéhez, reméljük tetszett, és ha ez így van, akkor dobjatok egy feliratkozást és egy lájkot a videóra, és ne felejtsétek leírni kommentben, milyen videókat szeretnétek látni tőlünk a jövőben. Dankeschön, guten Tag. Na, sziasztok! Ja, ez